Szia, szia kicsikém. Na, mondjad, mit csinál anya? Fekszik, ül, mit csinál ő? Igen, fekszik. Gyorsan jöjjetek. Nagyon gyorsan jöjjetek, mert... Megyünk Nem lesz jól. Jó van, drágaság. Figyelj csak, az ajtó az nyitva van ki? Nyitva van? Igen, kiszedtem a sétet, felálltam a sétet, és Jaj, de nagyon aranyos vagy, nagyon ügyes vagy. Jó, figyelj csak, anyukád az ágyba fekszik? Hol fekszik? A ágyba, és nektek csak annyit kell csinálni, hogy elomnyát, akkor készítik. Figyelj csak ide, kicsi. Az ágyba fekszik, és pislog még a szemével? Nyitogatja a szemét, nézd. A levegőt veszi anyukád? Anna hiányzik, csak... Mozog a mellkasa, kicsikém? Szuszog, anya? Szuszog? Igen, szuszog, és pislog. Pislog is? De beszélni nem tud. Mondjad neki, hogy a mentős bácsival beszélsz. Anna, a mentős bácsival beszéljek. Hát semmit nem mondod. Most egy rázkódik. Rázkódik? Igen. Értem. Jó, elindult már egyébként a mentő, kicsikém, jó? Menj, ha kimész a folyosóra vagy a szomszédba, nem tudnál gyorsan becsengetni, szólni valakinek? Hát én csak bekopogni tudok. Bekopogni. Hát, a szomszédba. Valaki felnőttnek, nagyon vigyázz, el ne essél, valaki felnőttnek szóljál gyorsan, hogy anyukád rosszul van és jön a mentő, hogy segítsen nekünk, jó? Rendben. Na, szia, mentő. Ne tedd le, kicsikém, legyen nálad a telefon, és add oda egy felnőtt embernek, jó? Rendben. Ügyes vagy, nagyon ügyes vagy, kicsim, nagyon ügyes vagy. Kis. Menjél, kicsikém, nagyon ügyes vagy. Jó, menjél szívem, menjél, szóljál gyorsan valaki néninek vagy bácsinak. Bekopogok a szomszédba. Kopogjál, nagyon ügyen, üssed az ajtót, erősen. Sziasztok! Ügyes vagy. Bejöhetek? Add oda a telefon. A mentős bácsival beszélgettem. Nem baj van? Halló. Jó napot kívánok, hölgyem, a mentőktől vagyunk. A gyermeknek az édesanyja cukorbeteg és állítólag eszméletlen. Legyen kedves, segítsenek már neki, menjenek oda az édesanyjához, jó? Igen.